Az Onkoterm Kft. 1988-ban alakult, kifejezetten rákkutatásra és a rákkezelésben használt készülékek készítésére. A vállalatot dr. Szász András fizikus alapította, Felület Technológiai Kutató Kft. Néven. Az Onkoterm csoport ma már vezető a hipertermiás eszközök fejlesztésében és gyártásában. Eddig több mint 400 onkotermia eszközt értékesített, és évente több mint 200 000 kezelést végeznek világszerte. Ez egy több mint 30 éves múlttal rendelkező cég, ami onkológiai eszközöknek, azon belül is a hipertermiás eszközöknek a fejlesztésével foglalkozik. A cégcsoport 3 részből áll, a magyarországi, a német, illetve az Egyesült Államok beli cégünkből. Ezek közül is a magyarországi a legnagyobb, ami a fejlesztéssel, gyártással és kutatással foglalkozik. A cégünknek az egyik alapelve, amit mindig szem előtt tartunk, hogy próbálunk a betegeken segíteni. Ez azt jelenti, hogy elsősorban az életminőségre és a túlélésre koncentrálunk. Tehát nem amit néha konvencionális szokott lenni, hogy a tumor mérete, mert lehet az, hogy egy tumorméret az nem változik, de a beteg attól függetlenül tovább él, vagy jó életminőségbe. Lehet olyan is, hogy valakinek a tumorja az csökken, de máshol megjelenik, és emiatt az életminősége szintén romlik. Tehát mi kifejezetten arra próbálunk menni, hogy az életminőség, tehát hogy tudjon tovább dolgozni, a szeretteivel lenni, és ne a kórházba kelljen egy intenzív osztályon feküdni, illetve minél tovább tudja ezt kinyújtani. Ez az alapvető dolog. Ezeket úgy érjük el, hogy kifejezetten arra koncentrálunk, hogy ha lehet, csak a rákos sejteket befolyásoljuk a kezelés folyamán, a normális sejteket ne bántsuk, ne módosítsuk, illetve a rákos sejteket is úgy próbáljuk meg megtalálni, módosítani, hogy ez az immunrendszert ne plusz munkát adjon nekik, hanem inkább az ő hatásfokukat növelni tudjuk, az ő munkájukat segíteni tudjuk. A cég rendelkezik ISO minősítéssel is, 13485-ös ez egy medikai ISO rendszer, ami nagyon szigorú feltételeket szab, hogy hogyan kell tervezni, hogyan kell fejleszteni és hogyan kell gyártani egy orvostechnikai eszközt. Ezek általában elfogadottak a világ több országában is, leginkább ez Európai Uniót fedi le, azokban az országokban, ahol nincsen, vagy nem elfogadott a CE minősítés, vagy az ISO rendszer, ott külön engedélyeztetési eljárásokon veszünk részt, és a termékeket külön bevizsgálják. Több mint 30 országban vagyunk jelen, ezek közt van Magyarország is, sajnos Magyarországon csak még ilyen kutatási jelleggel, tehát még nézik, hogy pontosan milyen eredmények vannak, hogy fogják támogatni, kik azok, akiket belevesznek ebbe a kezelési körbe. Jelenleg kifejezetten hasnyálmirigyes rákokat a Sotén már kb. 1 éve kezelik. Most lesznek az első objektív kiértékelések, reméljük, hogy pozitívak lesznek, de az érzés alapján, tehát szubjektíven mindenkinek az az érzése, hogy az eredmények azok jók lesznek, mind a betegek életminősége szempontjából, mind a túlélési ráta, tehát hogy mennyi ideig tudnak pluszba élni a betegek az alap feltételezett időn felül. A kezelési módszer a hipertermia elméletén alapszik. A fő cél a hőbevitel által a sejt körüli folyadékban történő energiaelnyelés elérése, valamint a rákos sejtek membránjainak roncsolása. Továbbá az onkotermia az elektromos térrel történő energiakicsatolás elvén alapszik. 13,56 MHz rádiófrekvenciás hullámú energiát közvetít. Mivel a tumoros szövetek elektromos tulajdonságai mások, mint az egészséges szöveteké, így csak a rákos sejteket befolyásolja a kezelés. Ez egy olyan kiegészítő eljárás, melyet a rosszindulatú szolid tumorok kezelésére alkalmaznak, gyakran a sugárterápia és a kemoterápia mellett. Az Onkoterm Kft. Zászlós hajója jelenleg is az egyik 2000-es lokoregionális hipertermiás berendezés. Ez egy olyan készülék, ami a daganatos sejteket szelektív módon képes elpusztítani. Egy viszonylag régi konstrukció, 15 éve van jelen ez a konkrét fejlesztés a piacon. Ennek továbbfejlesztett verziói már elérhetők. Az EI 3000-es készülék az, ami utána következett, ez egy multilokális hipertermiás berendezés, azért multilokális, mert az elektróda kialakítás olyan, hogy a betegnek akár a teljes test felületét le tudjuk fedni egy elektródával, egy speciális szövetelektródás rendszer kialakítással,
a teljesítményét már jóval nagyobb, 600 wattos teljesítményre képes a készülék, míg az EHI 2000-es egy 150 wattos teljesítményre volt képes. A lényegi különbség, még az EHI 2000-esnél standard méretű elektródákat használunk, 10, 20 és 30 cm-es átmérőjüket. Ez függ attól, hogy milyen tumort kezelünk, hol helyezkedik el, vannak-e áttétek, metasztázisok a testben, és ezeket, ha le tudjuk fedni egy nagyobb elektródával, akkor lefedjük, ha nem, akkor és kisebb területeket kell lefedni, akkor pedig kisebb elektródákat használunk. A két készüléknek egy továbbfejlesztett és újra gondolt verziója, a legújabb készülékünk az EHI 2030-as. Ez idén vagy tavaly nyáron lett bemutatva egy konferencián. Jelenleg ez a készülékünk csak a Semmelweis Egyetemen elérhető. Ott történnek a klinikai vizsgálatok, ahol a hatásosságát, illetve a hatékonyságát vizsgáljuk a készüléknek, de a közeljövőben nagy valószínűséggel újabb piacokat tudunk megnyitni, mint például Szaúd-Arábia, ahol nagyon nagy érdeklődés mutatkozik a készülékre. A készülékben sok olyan dolgot beleépítettünk, fejlesztettünk, ami a korábbi tapasztalatokból nyertünk, mint a 2000-es és a 3000-es. Ilyen például az intelligens elektródarendszer, mely segít az orvosnak eldönteni azt, hogy jó-e az illesztettség a felületen, mert a beteg, amikor ráfekszik az ágyra, két elektróda közé fekszik le. Az, hogy mennyire jó az illesztettség, azt most már ezzel a készülékkel ki tudjuk jelezni, míg a korábbi konstrukciók ezt nem tudták. A gépek és a kezelés hatékonyságának folyamatos fejlesztése érdekében számos egyetemmel tart fent kapcsolatot a cég. Cégünknek nagyon fontos az, hogy a kutatások mellett a különböző PhD-s tanulókkal is fenntartsuk a kapcsolatot egyetemekkel. Így például a cégünknél van egy kihelyezett tanszék, a Szent István Egyetemnek a biofizikai tanszéke. Ezt azért tartjuk fontosnak, mert közösen tudunk így az egyetemmel dolgozni komolyabban, ez mind a két félnek nagy előnyökkel jár. Mi nekünk, mint cégnek az előnye, hogy plusz információkat, kutatási lehetőségeket kapunk az egyetem által, a PhD-sek által, tehát hozzánk jön be munkaeredménye. Nekik meg azt az eredmény nyújtja, hogy megtanulják azt, hogy a való világban hogy néz ki egy dolog, nem csak az elméleti síkon tanulják meg azt, hogy egy kutatás miből áll, milyen eredményeket lehet létrehozni, hanem valóságban látják, hogy ezek hogy történnek meg. Ha ők kilépnek majd az egyetem után a nagyvilágba, hogy tudnak elhelyezkedni, hogy tudnak dolgozni, milyen valós kutatások léteznek, ezt is megtanulják, és ez mind a két félnek pozitív eredményt hoz le. Ezt nagyon fontosnak tartjuk minden szinten, és ezért nagyon sok egyetemmel tartjuk a kapcsolatot, ugye így, mint a Szent István Egyetem, a SOTE, de Magyarországon még a Pécsi Egyetemmel, a Debreceni Egyetemmel, a Szegedi Egyetemmel is tartjuk a kapcsolatot, de tartunk kapcsolatot Amerikába, Japánba, Koreába, különböző egyetemekkel, pont azért, hogy így a PhD-s és az információkat tudjuk egymás között cserélni oda-vissza. Tehát mi is adunk nekik információt, hogy mi hogy működünk, mit lehet még kutatni. Ők ugye ezeket lekutatják, publikálunk közösen, van amikor ők egyedül, van amikor mi egyedül, de általában közösen publikáljuk így az eredményeket, ami a világon mindenki fel tud használni, hogy még tovább tudja fejleszteni azt, amit éppen csinál. Az Oncoterm Kft. És a Semmelweis Egyetem jelenleg egy közel 1,5 milliárd forintos, 3 évig tartó projektet valósít meg az elektromágneses daganatterápiás készülékek hatékonyságának növelése, piaci bevezetése és az onkológiai terápiás gyakorlatba történő integrálásának előkészítése céljából a 2016-ban kiírt Nemzeti Versenyképességi és Kiválósági Program keretében. Vagyis a Semmelweis Egyetemen végzett preklinikai és klinikai vizsgálatok eredményeit felhasználva tudja a cég készülékeit fejleszteni, a kezelés hatásfokát növelni. A preklinikai modul összefogását a Klinikai Kísérleti Kutatóintézet végzi. A daganatok metabolizmusa az eltér a normál sejtekétől, tehát az, hogy miből nyerik az energiájukat. A daganatok elsősorban cukormolekulák égetésére állnak rá, ahelyett, hogy a citrátkör, ugye a mitokondriális, hagyományos foszforilációs folyamatok során nyernék az energiát. A glükolízisnek, a fokozott glükolízisnek az az eredménye, hogy fokozódik a laktátkoncentráció, az ionkoncentráció, ami azt jelenti, hogy ha a daganatokat elektromos térbe tesszük, akkor feldúsul a daganatokban az elektromos tér, a normál sejtekben
viszont nem, mert azok megtartják az eredeti tulajdonságaikat. A megváltozott metabolizmus, a fokozott glükolízis az látszik ezen az ábrán is. Ugye itt egy májszövetről van szó, aminek a közepén van a daganat, ami sötétbarna. A specifikusan egyfajta enzimet jelöltünk meg, sötétbarna színnel. Látszik, hogy a májhoz képest, az alapállományhoz képest a daganat az sokkal barnább, sokkal erőteljesebb. Ez a GLUT1 fehérje, ami a glükóz fölvételét szabályozza a sejteknek, a sejtek membránjában. Tehát itt látszik például a normál és a daganat közti glükolitikus eltérés, a fokozott glükolízis. A szelektív elektromos térben egy mérsékelt hőhatás alakul ki, ami 42 fokos, tehát nem arról van szó, hogy a daganatba belevezetjük az elektromos áramot és a daganat szétég, hanem egy 42 fokos hőmérsékletet lehet elérni, ami hőstresszt és stressz folyamatokat indít meg a sejtben. Most a daganatsejtek, mivel ott dúsul föl elsősorban, próbálnak védekezni. Vannak a sejtjeinknek olyan védekező mechanizmusai, amelyekkel ezeket próbálják kivédeni. Olyan fehérjéket termelünk, ilyen stresszfehérjéket, amelyek megpróbálják megtartani a funkcionális fehérjéinket ahhoz, hogy tovább éljenek ezek a sejtek az eredeti formájukba. Ez egy darabig sikerül is, azonban, hogyha irreverzibilis átalakulás jön létre, tehát egy erőteljes behatás, mint ebben az esetben, akkor ezek a stresszfehérjék már nem képesek megvédeni, és maga a sejt elindul egy programozott sejthalál útján, irreverzibilis folyamatok indulnak el. Ezek az őt megvédeni szándékozó fehérjék pedig a daganat fehérjéivel együtt kiszabadulnak a sejtből. Ezek képesek az immunrendszert aktiválni, bizonyos közvetítő mechanizmusokon keresztül. Az immunrendszerben antigén prezentáló sejtek vannak, amelyek a tumorantigént bemutatják a tumorellenes immunitás védekező sejtjeinek, a citotoxikus T-sejteknek, és ezek az antigén prezentáló sejtek tudják ezeket a stressz asszociált molekulákat és a daganat antigéneket fölvenni, és így hatékonyabb lehet az immunválasz. A ráknak az egyik legrosszabb tulajdonsága a kezelés szempontjából, hogy a saját immunrendszerünk nem veszi észre, nem tudja magától a rákos sejteket javítani. Egy ilyen kezelés után viszont pár dologra meg tudjuk tanítani az immunrendszert, tehát az immunrendszerünk képes lesz később felismerni ezt a rákos típusú betegséget, és ezen javítani, ezt meggyógyítani. Tehát az, hogy egy területet kezelünk, de vagy egy másik terület, vagy idővel egy későbbi rákos terület, ami ugyanabból a rákból áll össze, azt az immunrendszer később már magától nagyon gyakran le tudja győzni. Ez természetesen még egy része kutatásba megy, de látjuk már a humán felhasználásban is, hogy vannak ilyen esetek, de egyelőre még annak a pontos mechanizmusát vagy ismételhetőségével még azért nem vagyunk teljesen tisztában. Nem minden daganat válaszol egyformán, nem minden daganatnak a metabolikus tulajdonságai változnak meg, illetve nagyon sokféle daganat van. Mi azt a célt tűztük ki, hogy a hatás mechanizmusát próbáljuk földeríteni magának a tumorpusztulásnak, amit a modulált elektrohipertermia gerjeszt, és ezen az úton már szép eredményeket tudtunk közölni a hallgatók segítségével. Az úgynevezett in vitro kutatás. Ez amikor csak a sejteket izolált körülmények között, mint egy tápfolyadékba, egy ilyen kis Petrik csészébe megkezeljük elektrohipertermiával. Erre vannak ilyen különböző kis szerkezeteink. Mindegyikben az a közös, hogy van benne 2 darab lemez, ami között létrejön az elektromágneses tér. Ez teljesen analóg azzal, mint amiket a terápiák során is használnak. Csak ott ugye nem áll a rendszer, hanem fekszik, és a 2 lemez között egy ember van. Miután megkezeljük a sejteket, azután különböző módszerekkel vizsgálhatjuk, hogy mi is történik. Hát vannak nagyon egyszerűek, mint amikor egész egyszerűen megnézzük, hogy mennyien vannak, hogy tényleg 100-ból megmaradt 50, 20, tiszta sor. Vannak olyanok, amikor egy kicsit bonyolultabban járunk el, olyankor megjelöljük valamivel, ami teszem azt, pontosan meg tudja mutatni azt, hogy ez a sejt, ez most hirtelen pusztult el, nagyon hirtelen, nem tudott rá számítani, egyszerűen kipukkadt, nekrotizált, tehát hogy nem számított arra, hogy őt egy ilyen halálos inger éri. Illetve van az a mód is, hogy
egy sokkal elnyújtottabb folyamat során pusztul el, ami számára egy teljesen megírt, egy ilyen előírt protokoll szerint megy végbe, és ő így pusztul el. Ezt nevezik programozott sejthalálnak. Van egy olyan jel, ami ráakad a sejtre akkor, hogyha pusztul, és itt például van egy egészséges sejtpopuláció, itt van az, akik hirtelen pusztultak, és azok, akik itt kerülnek elő, azok, akik végigmennek ezen a szép lassú folyamaton. Na most a hirtelen pusztulás ugye az általában nem jó, mert nagyon-nagyon sok törméléket csinál, ezt el kell takarítani a szervezetnek, és ez leterheli. Ez egy stressz. Viszont, hogy a szép lassan, tehát ilyen kontrollált körülmények között pusztulnak ezek a sejtek, akkor egyrészt van ideje a szervezetnek is reagálni, másrészt egy nagyon jellemző mintázatot mutatnak ezek a pusztuló tumorsejtek, amire már tényleg tud reagálni az immunrendszer is. Az elektrohipertermiával azt látjuk, hogy ez jelenik meg. Tehát, hogy igazán nem növekedik a hirtelen halál mennyisége, hanem ez a programozott sejthalál az, ami dominál, és tényleg ez lesz az, ami előre viszi ezt az egész folyamatot. Nagyon speciálisan, nagyon pontosan meg lehet jelölni azt, hogy egy bizonyos fehérje, ami teszem azt azért felelős, hogy a sejtet megpróbálja megmenteni, vagy pedig akkor jön elő, amikor már az el akar pusztulni, akkor ezt mi meg tudjuk mutatni. És azt látjuk, hogy például a kezelés hatására van nagyon sok ilyen jellemző fehérje van, ez például egy olyan fehérje, ami azt mutatja, hogy ez stresszel, ez nagyon nagy mennyiségben megjelenik a kezelés után. Sőt, ami még ennél is fontosabb talán, hogy nem csak nagy mennyiségben jelenik meg, hanem még ráadásul ennek jellemzően még ezt a mintázatát is lehet látni, hogy mindig a sejtmembránon látjuk. Ami pedig már megint egy olyan dolog, hogy az immunrendszer számára egy kézzelfogható jel. Vannak olyan dolgok, amiket nem tudunk úgy megjelölni, hogy így megnézzük, és ilyenkor például mennyiségi analíziseket szoktunk csinálni. Ki tudjuk azt mutatni, hogy mondjuk bizonyos olyan fehérjék, amik mondjuk azért felelősek, hogy szaporodjanak a tumorsejtek, ezek a ráksejtek, vagy bizonyos fehérjék, amik azért felelnek, hogy megálljon a szaporodása, ezek milyen mennyiségben jönnek elő. Ugye nyilván, hogyha több lesz abból, ami a szaporodásért felelős, az nem jó, hogyha a klinikai vonatkozását nézzük, mert hát az azt jelenteni, hogy rosszabb állapotba fog kerülni valaki. Itt a csíkok mutatják azt, hogy mondjuk bizonyos fehérjéből kevesebb van, vagy pedig abból esetleg több lesz. És ezt nagyon szépen össze lehet vetni azokkal a egyéb kezelésekkel, illetve a kontrollokkal. A kutatásom alapja nekem is a modulált elektrohipertermia. Próbálom a kombinációba vizsgálni ezt az eljárást különböző kemoterápiás szerekkel. Szintén a molekuláris változásokat vizsgálom, de többek között próbálok kivetíteni a klinikai kutatásra is. Hasnyálmirigy ráksejtvonalakkal dolgozok. Főleg azért választottam ezt, mert egy elég agresszív tumorfajta, típus, illetve nagyon nehezen kezelhető a klinikumban, illetve a klinikai kutatásnak is nagy részét ezen a tumorok fogják kitenni, illetve teszik ki jelen pillanatban is, és próbáljuk ezeknek a molekuláris hátterét vizsgálni, illetve hogy milyen hatással van a kezelés ezekre a tumorokra. Az eljárás alapja az, hogy feldúsul a különböző savak, illetve ionok a koncentrációja a tumorokba, így hat a készülék, illetve az eljárás, és ezt kihasználva próbáljuk minél jobban koncentrálni a kemoterápiás szereket a tumoron belül, hogy minél kisebb legyen a mellékhatás. Végzünk többek között állatkísérleteket is, főleg itt van szerepe ennek a feldúsult ionkoncentrációnak, ugyanis amit egy sejttenyészeten nem tudunk reprodukálni, az az, hogy a testen belül milyen az eloszlása ezeknek a gyógyszereknek, illetve milyen a változásokat produkál, akár nem helyileg az eljárás. Ugye egy párhuzamos tumormodellben dolgozunk, amit például itt az ábrán látszik, az egérnek mind a két combjába párhuzamosan azonos daganatot hozunk létre, és csak az egyiket kezeljük. És az is kiderült, hogy egy idő után a másik oldalon is egyfajta szisztémás távolhatás is kialakulhat, és ez van most
vizsgálataink középpontjában, hogy ez a távolhatás hogyan alakul ki. Ebben kimutattuk, hogy immunsejtek részt vesznek, ezek közvetítik, többek közt az előbb elmondott mechanizmus révén, hogy ezek a stressz-asszociált fehérjék felszabadulnak, és a tumorantigénekkel együtt aktiválják ott ezeket az antigén prezentáló sejteket, amelyek a vezénylői, tulajdonképpen a karmesterei a tumorellenes immunválasznak, amit ezek a citotoxikus T-sejtek hajtanak végre. Az elkövetkezendő kísérleteinkben ezt vizsgáljuk. A kutatások és állatkísérletek adatait továbbítják a klinikum felé, hogy még hatásosabbá tudják tenni a kezelést. Az Onkológiai Központ igazgatója dr. Dank Magdolna és dr. Szász András, az Onkoterm Kft. Alapítója kezdte el az első magyar vizsgálatokat több évtizeddel ezelőtt, és a jelenlegi projekt klinikai vizsgálatait is az Onkológiai Központban végzik. A Semmelweis Egyetem Onkológiai Központjában egy nagy pályázat keretében gyűjtünk adatokat az onkotermiás kezelés hatékonyságával kapcsolatban, mert ez a vizsgálat nemzetközileg már előre haladottabb, azonban hazánkban még kevés helyen végzik. A vizsgálat leginkább gastrointesztinális, tehát emésztőszervi daganatokkal foglalkozik, főleg hasnyálmirigyrákos betegeknek a kezeléshez hozzáadott javító hatását vizsgáljuk adatgyűjtés formájában. A vizsgálat tulajdonképpen zárt, a betegeket sikerült feltölteni, és most az eredmények elemzésével, illetve a kezeléseknek a további folytatásával foglalkozunk. Az onkológiai kezelések általában az előre haladott betegségekre fókuszálnak, így van ez minden gyógyszeres fejlesztésnél is, így az onkotermiás kezelések is sajnos a legrosszabb prognózisú betegekkel kénytelenek kezdeni, és onnan kell bizonyítani, nem egy könnyű feladat, de az eredmények alapján úgy látjuk, hogy megvan az alap arra, hogy ez a kezelés jó legyen a jövőben is, és választható legyen a betegek számára. Az ismert, hogy a hasnyálmirigyrák halálozása eléggé magas, a betegek túlélési esélyei viszonylag szerények, még a korunk legjobb kezelésének a vállalásával is. Nagyon sok esetben későn fedezik fel a daganatot, illetve nem operálható állapotban kerülnek az orvosokhoz a betegek, így az egyedüli választás valamilyen palliatív kemoterápiás kezelés szokott lenni. Ezeknek a betegeknek egy életminőségbeli és terápiás lehetőség is ez az onkotermiás kezelés. A kezelés a tapasztalataink szerint és a betegek visszajelzései szerint fájdalommal nem jár, egy kis melegségérzést tapasztalnak, illetve a központban igyekszünk minél komfortosabbá tenni számukra zenével, relaxációval azt az 1 órát, amit ott így ennek a keretén belül eltöltenek. A tapasztalatok a betegek szerint jók, nagyon sok beteg visszajár, már azon az időn túl is, amit alapvetően túlélésben remélnénk ezektől a betegektől. Tehát szubjektíven mind az orvosok, mind a betegek részéről egy hosszabb túlélés és jobb életminőség tapasztalható. Az adatok elemzése jelenleg folyamatban van, hogy objektívebben jelenthessük az eredményeket. A klinikai és preklinikai vizsgálatok eredményei mind nagyon fontosak annak érdekében, hogy a rák kezelésében használt hipertermiás eszközöket tovább tudja fejleszteni a cég. Az Onkoterm Kft. Jelenleg 37 főt foglalkoztat, villamosmérnökök, gépészmérnökök és szoftveres mérnökök vesznek részt az eszközök fejlesztésében és előállításában. Jelenleg 4 villamosmérnök foglalkozik nálunk fejlesztéssel. Ez magában foglalja az elektronikai komponenseknek, illetve a nyákoknak a tervezését. Itt a legmodernebb tervező eszközöket használjuk, illetve bevizsgáló eszközöket. 3D-ben, illetve 2D-ben tervezzük meg a nyákokat. Ezeket utána legyártatjuk, készítünk belőlük prototípust. A prototípusokat ellenőrizzük a különböző méréstechnikai eszközökkel. Az elkészült elektronikai bordok életre keltéséért a szoftveres fejlesztők felelősek. Ők tervezik meg és készítik el az ehhez szükséges programokat. 4 szoftveres kolléga foglalkozik a fejlesztéssel. Amikor elkészül egy ilyen program, szintén szükség van validációra, verifikációra, ellenőrzésekre. Itt vannak a nyákok, amiket kipróbálnak, mérnek ők és lefuttatják rajta a programokat.
Ez még mindig nem elég ahhoz, hogy elkészüljön egy orvostechnikai eszköz. A gépészmérnökök felelősek azért, hogy megtervezzék a mechanikus komponenseket, a vászszerkezetet, a burkolati elemeket. 3D-ben tervezzük meg az összes alkatrészt. A legújabb készülékünknek a fejlesztésénél egy SolidWorks nevezetű 3D-s programot használtunk. Ezek a 3D-s modellező rendszerek rendkívül bonyolult és összetett feladatokat képesek modellezni. Ez több mint 8000 komponensből áll mondjuk az új készülékünk. Minden komponens tartalmaz a 3D-s terv. Egy 3D-s terv az azért fontos, mert sokkal korábban kiderülnek olyan ütközések, olyan problémák, amik egy 2D-s tervezés során nem derülnének ki. Az eszközök dokumentálásán a minőségirányítási mérnökök dolgoznak. Az ő felelősségük, hogy az éves auditon megfeleljen a cég. Ehhez rengeteg dokumentáció készül. Az ISO rendszer működtetéséhez rengeteg dokumentumra van szükség. Ezeket a dokumentumokat nyomtatott formában tároljuk. Jelenleg ez az előírásunk, hogy nyomtatott formában tároljuk őket. Óriási mennyiségű adatot kell bemutatni nekünk minden évben. Ezek technical fájlokat tartalmazzák, illetve minden olyan vizsgálati eredményt, ami szükséges ahhoz, hogy egy eszköz megfeleljen, mint medikai eszköz. A tervezés után a gyártás következik, a fontosabb komponenseket beszállítóktól rendeli meg a cég. Ezek is átesnek egy szigorú minőségellenőrzési eljáráson. A gyártás itt történik egy nagyságrendileg 1000 négyzetméteres területen. A szakképzett technikusok azok, akik az összeszereléssel, teszteléssel, kalibrációkkal foglalkoznak. Itt is a legmodernebb mérőberendezéseket használjuk ahhoz, hogy egy készüléket megfelelő minőségben le tudjunk gyártani. Amikor egy készüléknek a gyártása nagyjából mechanikailag összeszerelés szempontjából megtörtént, utána azokat le kell tesztelni, ellenőrizni kell, hogy minden paraméter megfelel a minőségi követelményeknek. Egy tesztelő területre visszük külön az eszközöket, összesen olyan 20 készüléket tudunk egy időben tesztelni. Ezek a készülékek általában megrendelésekre készülnek el, különböző területekre, mint Dél-Korea, Pakisztán, Irán, de Olaszország, Németország, Spanyolország, tehát rengeteg országba. Az eszközöket egy hálózatos rendszerre kötjük, ahol megnézzük azokat a paramétereket, amik fontosak a működés szempontjából. Bármilyen fluktuációt vagy van anomáliát, ha érzékelünk, akkor ezeket megpróbáljuk felderíteni, hogy mi okozza ezeket a problémákat, és csak is 100%-osan elfogadott vagy 100%-os minőségű termék hagyhatja el a céget.